adott szót a kiskakas népmese. Hol volt, hol nem volt, volt két testvér, egy kiskakas és egy tyúkocska. Kiszaladt a kertbe a kiskakas, és csipegetni kezdte a ribizlit. Figyelmeztette is a tyúkocska. Ne edd meg, kiskakas, várja, még a ribizli megérik. Nem fogadott szót a kiskakas. Csipegetett, csipegetett, és annyit csipegetett, hogy alig bírt hazáig vánszorogni. Jaj, jaj, kiabált a kiskakas, fáj, fáj, testvérkém, segíts! Okos testvére megitatta orvossággal, borogatás rakott a gyomrára. Hamarosan meggyógyult a kiskakas, és kiment a mezőre. Nyár volt, nagy melegben ugrándozott, szaladgált a kiskakas. Kimelegedett, megizzadt, leszaladt a folyóhoz, hogy szomját csillapítsa. Ne így el, kiskakas, kiáltotta a tyúkocska. Várja, még lehűlsz, nem fogadott szót a kiskakas. Ivott a hideg vízből, ismét megbetegedett. Okos testvére hazavitte a beteg kiskakast, és orvosért szaladt. Az orvos nagy üveg orvosságot rendelt. Sokáig feküdt a kiskakas. Tél volt, mire felgyógyult, jég borította a folyót. Korcsolyázni akart, de a tyúkocska azt mondta. Várd, kiskakas, várd meg, míg a folyó egészen befagy. Nagyon vékony most még a jég, beszakadsz és elmerülsz. Hallgatott most már a kiskakas idősebb testvére okos tanácsára.